Isten ugyanis, aki ezt mondta: sötétségből világosság ragyogjon fel. Ő gyújtott világosságot szívünkben, hogy felragyogjon előttünk Isten dicsőségének ismerete Krisztus arcán. Ez a kincsünk pedig cserépedényben van. A rád bízott drága kincset őrizd meg a bennünk lakozó Szentlélek által. Szeretett testvéreim, kedves gyülekezet! A felolvasott két igében benne van az egyháznak a kincse, benne van a reformációnak a lényege. Erről a kincsről így ír Pál apostol: az Isten, aki szólt, sötétségből világosság ragyogjon, ő gyújtott világosságot a mi szívünkben. A hitnek a világosságát a teremtéshez hasonlítja. Isten szólt, legyen világosság, és lett világosság. Ezt olvassuk Mózes könyvében. Érdekes, hogy a modern fizika lassan utána vallog a Szentírás kijelentésének, és a mai csillagászok már arról írnak, hogy körülbelül ezelőtt, 6 milliárd évvel ezelőtt lett világosság. Lett világosság a világegyetemben, addig sötét volt, és körülbelül 6 milliárd éve óta terjed a fény a napon, a holdon, a csillagokon keresztül. Jön a sugárzás, az éltető napfény ide, a földre, hogy az élet kialakulhasson. Azt mondja Pál apostol, hogy ilyen volt az is, amikor ők megismerték a Krisztust. A világegyetem megvilágosodásához hasonló történt lelki síkon az első keresztények idejében, amikor a lelkek sötétségében egyszerre felragyogott Krisztus. Amikor felragyogott a hitnek a fénye az embereket körülvevő sötét világban, lelkileg sötét világban. Az igében az áll, hogy a szívekben támadt fény megvilágított egy arcot, a Krisztusnak az arcát. És ez az egyháznak a kincse, és ez a reformációnak a lényege. A fény a szívekben, amelyet Isten gyújt. Lehet kívül sötétség, ridegség, lehet kívül hitetlenség, gonoszság, gyűlölet, de a fényben, amelyet Isten a szívekben gyújt, feltündököl egy arc, felfénylik egy arc. Krisztusnak az arca.